Vannak szituációk, amikor az embert nem eltanácsolják, leépítik, beosztását megszüntetik, hanem magának kell feltenni a kérdést, menjek vagy maradjak. Bár nem könnyű belevágni, kockázatos is, mégis rengeteg oka lehet, amiért felmerül a kérdés, és szükségét érezzük, hogy saját kezünkbe vegyük pályánk egyengetését, és munkahelyet váltsunk. A megszokások elhagyása, az újtól való félelem, a kockázat bevállalása miatt nagyon nehéz feladat, de aki mer váltani, több szempontból is hasznot húzhat a bátorságából. Hogy mik azok a jelek, amelyek azt jelzik, hogy váltanunk kellene, hogyan álljunk neki az új munkahely megtalálásának, miért érdemes akár szakemberhez is fordulni ebben a témában, erről is beszélgetünk a folytatásban Tóth Rita életmód és üzleti tanácsadóval, coachsal a következő percekben. Ami engem először is nagyon érdekel, hogy vannak-e vajon statisztikák azzal kapcsolatban, hogy az év mely szakában váltanak leginkább az emberek? Vannak statisztikák, és top helyzet ez a szeptember-októberi. A nyár után? Hogy már nem akarunk ugyanoda visszamenni? Hát gondolkodtam én is sokat, hogy miért. Aztán az jutott eszembe, hogy lehet, hogy annyit kell helyettesíteni a szabadságra menő kollégákat, hogy addigra leszünk pont tele vele. De valóban szerintem nyáron feltöltődünk, és úgy érezzük, hogy akkor most beledobhatjuk magunkat, és van energiánk keresni. Ha belegondolsz, ilyenkor vannak az állásbörzék, karriernapok, akkor tartják ezeket, ugye ez ilyen kereslet-kínálat, amikor van rá igény, illetve valószínű, hogy a munkahelyek is, ugye a nyári leállások, szünetek után ilyenkor kell nekik plusz munkaerő. Végülis 2 évkezdés van, ugye a január, illetve ez amikor az iskola is újraindul, és kicsit talán akkor így a munkahelynél is ez elmondható. Igen. És az, hogy milyen időközönként váltanak az emberek munkát, ezzel kapcsolatban is biztos, hogy vannak, vagy igen, mi lenne az ideális? Országonként, korosztályonként, szakmánként, tehát nagyon sok mindentől függ, hogy mennyi időnként. Ugye mi magyarok általában azt szokták mondani, hogy túl sokáig vagyunk egy munkahelyen, és itt a túl sok, ez itt arra vonatkozik, amikor igazándiból nem érezzük jól magunkat, amikor se szakmailag, se emberileg, semmilyen előrelépés, sőt, nincsen azon a munkahelyen, de mi nem adjuk fel, és nem merünk kockáztatni. Egyébként ebbe fejlődnünk kellene. És egyébként lehet, hogy ez még talán a régi rendszer miatt is van bennünk, mert hogy nem volt jellemző az, hogy munkahelyet váltsanak, tehát hogy volt, hogy valaki tényleg 30 évet ugyanazon a munkahelyen dolgozott le, és nem is tetszett az, hogyha valaki sokat váltogatja a munkáját, mert hogy megbízhatatlannak tűnt, míg mondjuk manapság inkább ez azt jelenti, hogy valaki céltudatos, vagy éppen addig megy, amíg ő meg nem találja a számára ideálisat. Igen, tehát ez mind a kettő igaz. Ugye régre, ha visszanézünk egy picit, igazándiból, ha egyik helyről elmentél egy másikra, szinte minden ugyanaz volt. A feladatod, a fizetésed, az emberek változtak maximum körülötted. Akkor váltottak munkahelyet az emberek, amikor elköltöztek. Manapság, és ugye ahogy az egyre fiatalabbak, Y-osok is ugye azt mondják rájuk, hogy vándormadarak, hogy 2-3 évnél ritkán maradnak meg, még annyi ideig is, de hogy tovább nem nagyon. Erre azt kell, hogy mondjam, hogy ez hiba is, meg nem is. Tehát, ha valaki a problémáit úgy oldja meg egy munkahelyen, akár szakmai, akár emberi dolgait, hogy tovább megy egy másik helyre, az nem jó. De az sem jó, amikor valaki 2-3 évet eltölt egy munkahelyen, már sok mindent ismer, sok mindent tud, lennének karriertervei, vagy olyan tervei, amit ott szeretne azzal a közösséggel, abban a munkakörben megvalósítani, és ehhez nem kap platformot. És akkor lép. Tehát ahhoz meg azt mondom, hogy végül is igen, jó, hogy lép, mert ugye mikor keresünk új munkát, ugye az egyik, amit mondtuk, hogy akkor, amikor költözünk, tehát akkor muszáj. Akkor ugye sok esetben a családi állapotváltozás miatt férjhez mentem, gyerekem született, egyedül nevelem a gyereket, anyukámat is nekem kell gondozni. Tehát amikor olyan dolgok történnek az életemben, hogy lehet, hogy azt az előző munkakört nem tudom csinálni, illetve ugye akkor, amikor rosszul érezzük magunkat egy munkahelyen, mert a munkatársak vagy a főnök olyan minősíthetetlen módon viselkedik velünk, hogy nem. Eddig 3 mondtam, ezek olyan kézzelfogható okok mondjuk. És akkor van az a fajta biztonsági szükséglet, hogy keresek-e azon a munkahelyen annyit, vagy nem. Tehát, hogy arányban van-e mondjuk az, amennyit meg kell tennem a teljesítményem, meg a fizetésem. Mert sokszor ez a probléma, másik,
hogy ez is egy probléma, meg az is, hogy lehet, hogy arányban van a fizetésem a teljesítményemmel, de az életmódommal, vagy amennyi pénzre van szükségem, avval meg nem. Tehát itt ez mind a két oldal felé elhajolhat, és akkor azért kell lépnem, hogy igen, akarok többet keresni, hogy hajlandó is vagyok többet beletenni, még tanulni, még többet dolgozni, de akkor azt fizessék meg, vagy pedig azért kell egy másodállást vállalnom mellette, mert ezen a munkahelyen, hát ez a képességeimnek tulajdonképpen megfelel, csak hát nem keresek most jelen pillanatban mondjuk eleget, mert mondjuk a feleségem éppen gyesen van, és ugye most ő se hoz annyit haza, hogy a lakásrészletet és egyéb dolgokat kifizessük. Tehát van egy ilyen is, és van ugye az a karrier ok, amikor vágyok valamire, amikor szeretném kibontakoztatni magamat, és akkor ez vagy adnak helyet, vagy nem adnak. És kipróbálom magam ebbe, abba, és ez egy minőségi önfejlesztés, egy önmegvalósítás is van ebben a fajta állásváltoztatásban bent. Attól függően, hogy melyik az ok, vagy ha valamelyik ok fennáll, vagy akár több fennáll ezek közül, hogyan álljunk neki az álláskeresésnek, a munkahelyváltásnak, hogyha már megfogalmazódott bennünk az, hogy mi mindenképpen szeretnénk. Én azt javaslom, hogy mielőtt még a mindenképpen szeretném megfogalmazódna bennünk, nézzünk körül. És hogy hozzám is, amikor jönnek ilyen állásváltoztatás, karriertanácsért, mindig az az első, hogy azt mondom nekik, hogy írják meg az önéletrajzukat, segítek, kijavítjuk, és tegyük fel, nézzük meg, hogy a piac kíváncsi-e ő rá. Akarja az ő tulajdonságaival, végzettségeivel, tapasztalataival őt bárki alkalmazni. Ha elhívják interjúra, menjen el nyugodtan, mondja meg, hogy van munkahelye, gondolkodik a váltáson, menjen és nézze meg. Tehát én mindig azt mondom, hogy előbb dolgozzunk azon, hogy hova fogunk menni, mint hogy eddig vagyok, és fölhúzom magam, és fölmondok, és akkor utána azért ne felejtsük el, hogy még a jelenlegi munkaerőpiaci helyzetben is azt mondjuk, hogy 3 hónap, fél év, míg az ember talál egy jó munkát. Ezt könnyebb úgy kivitelezni, ha közben még megvan az előző munkahelyem. Tehát ne kapkodjunk, készüljünk rá. De a készülés az azt is jelenti, hogy tartom a régebbi kollégákkal a kapcsolatot, beszélgetek velük, tanulok esetleg, figyelem, hogy mire van szükség, mert azért vannak olyan szakmák, ahol nem történik annyi változás itt évek vagy évtizedek alatt, de vannak olyanok, ahol folyamatosan kell ahhoz képezni magamat, hogy ugyanazon a szinten tudjak maradni, mint mondjuk azok, akik most jöttek ki az iskolából, és most tanulták ezt a szakmát. És azt se felejtsük el, hogy vannak olyan típusú állások, egy kontroller, egy HR-es, ami ugye csak nagy multicégnél van, tartsam azokat az emberi, szakmai kapcsolatokat, hogyha én úgy döntök, hogy lépni akarok, akkor föl tudja hívni embereket, hogy nálatok nincs szükség rá. Azt mondja, lehet, hogy most nem, de aztán lehet, hogy 3 hónap múlva ő fog felhívni, hogy te most megüresedett egy ilyen pozíció. Folyamatosan azért legyünk képbe, még akkor is, ha jól érezzük magunkat egy munkahelyen, mert ki tudja, hogy az életünk merre fog alakulni. Egy hosszú projekt, és ugye csináljuk rendszeresen. Említetted ugye azt is, hogy vannak, akik ilyen problémákkal fordulnak hozzád, hogy munkahelyet szeretnének váltani, és esetleg nem mernek, vagy szeretnék kideríteni, hogy ők mégis mi mindenre alkalmasak. Tehát akkor miért érdemes elmenni egy szakemberhez, egy üzleti életmód tanácsadóhoz, coachhoz? Sokszor azért érdemes elmenni egy coachhoz, vagy egy szakemberhez, hogy az erősségeimmel tisztában legyek. Tehát ahogy a múltkor beszélgettünk, hogy a szülő sem mindig tudja, hogy a gyereke az a többi gyerekhez képest milyen szinten van. Mi általában önmagunkhoz képest ugyanúgy nem tudjuk ezt reálisan belőni. Tehát van, hogy egy kicsit túlértékeljük magunkat, vagy pont alulértékeljük magunkat. Így van. Vagy nem tudjuk, hogy mik az erősségeink. Ugye a mai modern önéletrajzba, ami ugye nem csak arról szól, hogy felsoroltam, hogy tolig dolgoztam ilyen munkakörbe valahol, vagy ha rákérdezek, hogy mi volt ott az erősséged, mibe voltál jó, milyen eredményeid voltak, és ugye ez céges világban, ez számszerűsített eredményt jelent, hogy az én vezetésem alatt a csapatom évente 10%-ot nőtt a teljesítménye. Ezt még így is számszerűsíteni kell, hogyha egy olyan típusú állásba szeretnék elhelyezkedni. Tehát nem tudja megmondani, hogy miben jó,
miben nem olyan jó, miben kéne fejlődnie, és az interjún is ilyeneket fognak kérdezni tőle. Ezeket előre végig kell gondolni, és ha lehet, akkor ez ne éppen csak köszönő viszonyban legyen a valósággal, hanem tényleg olyan legyen. Mert ha magamat is becsapom, hogy milyen vagyok, vagy milyen szeretnék lenni, és ahhoz keresek állást, akkor utána ne csodálkozzam, ha rosszul fogom érezni magamat benne. Azt beszélgettük eddig, hogy nézzünk körül, folyamatosan figyeljünk, képezzük magunkat, legyenek fönt mindig az önéletrajzunk, tehát, hogy bárki hív, menjünk el, nézzük meg, hogy a piac mire értékel minket. Ha egy konkrét állás felmerül, akkor gondoljuk végig, hogy tényleg milyen munkakörben éreznénk jól magunkat. Az a végzettségünkhöz mérten is többet, kevesebbet. Mit vállalnánk be? Inkább több emberrel dolgoznánk, vagy kevesebbet? Inkább egy projektfeladatom, hogy hagyjon minket mindenki békén, itt a sarokba én remekül elkönyvelgetek, vagy csinálok olyan munkát, ami szinte mindegy, hogy ki van a környezetemben. Nézzük meg a korunkat. Nagyon fontos, hogy ugye az az általános nézet, hogy 40-50 fölött már bocsánat, így mondom, a kutyának nem kell egy munkaerő, pláne az még nő is, bár addigra ugye éppen lassan felnő a gyerek, tehát nyugodtan lehetne. Lassan, ahogy haladunk előre, a dolgozóknak a legnagyobb része ilyen korú. És ahogy tolják ki a nyugdíjkorhatárt, egyre több úgynevezett idézőjeles, idősebb ember van a munkaerőpiacon. Aki mondjuk megbízható. Megbízható, esetleg szakmailag is tökéletes. Már megtanulta kezelni az emberi szakmai problémákat, akár ügyféllel, akár főnöket. Rengeteg olyan jó tulajdonsága van, gyakorlata, tapasztalata, kitartása, felelősségtudata, ami másnak nem, de igazándiból most ebből azt szerettem volna kihozni, hogy mindegyikünknek figyelni kell erre, mert a fiatalabbak is úgy elmegy 5-10-15 év, hogy sic, és hogyha nem figyelek oda magamra, hogy szakmailag jó szinten maradjak, illetve például egészségileg is jó szinten maradjak, akkor egyre romlani fog a munkaminőségem, az a pénzmennyiség, amit megkereshetek a munkámmal, illetve a saját önbecsülésem, önértékelésem is romlik. Tehát erre nagyon oda kell figyelni, hogy nem kell feltétlenül olyannak lenni, hogy elindul az ember a munkakörbe, és akkor 30-40 év között fölél a csúcsra, és akkor utána súgy így lefele lerohan. Nem, ezt el lehet a tetőn is húzni, hogyha odafigyeltünk közbe magunkra, rendbe tartjuk magunkat, tanulunk folyamatosan, és rugalmasak maradunk, emberi kapcsolataink megmaradnak, információ. Mindig megtalálni az örömöt a munkában, mert hogyha ezt a munkát tényleg szeretettel kezdtük el, azért, mert hogy mi ezt szeretjük csinálni, akkor törekedni kell arra, hogy megtaláljuk benne az örömünket időről időre, és amikor elfáradunk, akkor is egy kicsit új lendületet venni, akkor tényleg mondjuk 2 hétre elmenni szabadságra, nem csak 1 hétre, hanem 2 hétre, ezt egyébként egyre többen vetik be és alkalmazzák, hogy tényleg fel tudjon az ember töltödni, és utána újra nekivágni. Nagyon köszönöm, hogy ezt mondtad, mert ez számomra annyira evidens, hogy sokszor elfelejtem mondani, és az embereknek nagyon kis százalékának evidens ez. Az van bennünk, hogy dolgozni kell, meg kell keresni a pénzt, meg abból tudunk élni, tehát a munka az egy szükséges rossz, vagy a tanulás egy szükséges rossz. Nem, ez akkor jó, hogy te mondod, hogy én abba teljesedek ki, és szeretem azt csinálni. És még akkor is elfáradok, és akkor is pihenni kell. Szerintem ez lenne az alap, és ezért biztatok mindenkit, hogy keressen magának ilyen típusú munkát, vagy ha nem talál, akkor legyen olyan vállalkozó, hogy azt ő saját maga meg tudja csinálni kicsibe, ami őt boldoggá teszi és kiteljesíti. Ugye rengetegféle munkakör létezik, és sok cég is vannak kisebb, nagyobb cégek, tényleg nagy vállalatok, illetve kisebb családi vállalkozások is, és tisztában kell lenni azzal is, hogy melyiknek mi az előnye, illetve a hátránya, mert hogy mindkettő van. Ugye a multicégek azok általában biztosan fizetnek, relatíve többet is fizetnek, de azért egészen más, sokkal több ember dolgozik ott, nem érzi az ember közvetlenül a hatását a végeredményre, hogy végül is ő a kis fogaskerék, vagy láncszem ott az egészbe, és ezt nem mindenki bírja idegileg, és a multi, bár sok ilyen jó pozitívum van benne, na ő lesz az, aki lehet, hogy 50 vagy 60 évesen már fölvesz a helyedre egy fiatalt.
Míg itt vannak ugye a kis és középvállalkozások, amiben hát azért nagy különbség van a 3 főstél, de még akár a 200 fő is, tehát ugye az, hogy hogyan állapítják meg, ez ugye érdekes dolog, de vannak nagyon jó magyar kisvállalatok is, ahova el lehet menni. Tehát ha valaki szereti azt, hogy pontosan tudja, hogy ő mit tett hozzá, szeret ott lenni azok között, az emberek között, szereti azt csinálni, családiasabb a légkör, családiasabb a légkör, idősebb korába is föl fogják venni, akkor válassza azt. De figyeljen oda, hogy mennyire likvid ez a cég. Sajnos magyar kisvállalatok nem mindig likvidek. Lehet, hogy csúszni fog a fizetés, lehet, hogy több hónapot kell rá várni. Hajlandó vagyok ezt, meg tudom-e ezt úgymond előlegezni a cégnek. Tehát például, amikor elmegyek egy ilyen céghez jelentkezni, akkor nézzem meg a neten, hogy mennyire likvid a cég, ami adatokat lehet. Kérdezzek utána, hogy bajba van-e, nincsen bajba. Ugye most megint pedzegetik, hogy jön egy újabb gazdasági válság, ugye az autóiparból indulva, és azért ez minket is a beszállítói körből fog érinteni. Találkozom már ügyfelekkel, akik gondolkodnak, hogy érzik, hogy megváltozott a hangulat, hogy nem beszélnek a jövőről, nincsenek olyan tervmegbeszélések, akkor én mindenkit biztatok, hogy gyorsan nézzen körül, ne akkor, amikor piacra kerül sok 100 vagy több ezer ember, akkor próbáljon munkát keresni, hanem lépjen most, de még megfontoltan. És mielőtt elmennénk a cégtől, de már megvan, hogy hova mennénk, akkor kopogjunk be a saját cégünkhöz, és mondjuk meg, hogy ezért és ezért szeretnénk elmenni, ezért és ezért kaptuk, ez az ajánlat azért jobb nekem, mert kiteljesedhetek, olyan munkát végezhetek. Önök mit ajánlanak, vagy ti mit tudtok nekem ajánlani? És olyanra is volt már példa egyébként a praxisomban, hogy akkor derült ki, hogy nem is tudta a főnöke, hogy ő benne ilyenek munkálkodnak, többet szeretne, hogy ő szeretné magát főnökként kipróbálni. Úgy tűnt, hogy ő teljesen boldog a munkahelyén, tehát annyira hihetetlenül nem kommunikálunk és beszélgetünk, tehát itt se a főnök nem kérdezte meg az minimum évenkénti, hanem havi vagy heti személyes beszélgetésekkor, hogy hogyan érzi magát a munkaerő, se a munkaerő nem mondta, hogy te figyelj, én nem innen akarok nyugdíjba menni, nem erről a szintről, és akkor úgymond újra lehet tárgyalni a jelenlegi helyzet, vagy akkor úgyis ki fog derülni, hogy vagy azért nem neveztek ki főnöknek, mert nem voltak velünk megelégedve, vagy a válaszokból ilyenkor fog kiderülni, hogy igen, a cég így is, úgyis esetleg tervezni a leépítést, és még örül is, hogyha valaki talál előtte magának helyet. Tehát ne várjuk meg az utolsó pillanatot. Meg az utolsó pillanatot, amikor tényleg dühösen felmondunk, és odavágjuk a laptopot a főnök asztalára, tehát ne várjuk meg, mert akkor már kész tények elé állítjuk magunkat, és nincsen az a rákészülési idő. Illetve ami még szerintem nagyon érdekes lehet, a család hozzáállása. Igen. Ha mondjuk a családtagunk van ilyen helyzetben, akkor hogyan kell viselkednünk? Én azt mondom, hogy támogassuk, de ugye én mindig annak a szemüvegén átnézem a helyzetet, aki hozzám eljött, tehát jelen pillanatban azt mondom, hogy az ügyfelem az várja el, hogy a családját támogassa, és kiálljon mellette. Mert ha szereti, akkor ezt megteszi. És lehet, hogy ez avval fog járni, hogy esetleg pár hónapig kevesebbet keres, vagy pár hónapig több időt fog az új munkahelyen tölteni, amíg betanul, de ha utána én egy boldog, kiegyensúlyozott emberrel élek együtt, aki nem betegedett bele abba a helyzetbe, amiben van, akkor az nekem is a végén sokkal jobb lesz.